Most ez a kiállítás sokkal nagyobb lett, sokkal több jármű van itt, és egész nyáron meg lehet nézni, 2-től vasárnapig, délelőtt 10-től este 6 óráig vagyunk nyitva. Az északi járműjavító történetét mutatjuk be, és több olyan híres vasúti jármű van itt, mint az első 424-es, az Árpád motorvonat, vagy éppen a Szellem, a leggyorsabb magyar gőzmozdony. Azokat a darabokat lehet megnézni, amelyek az elmúlt években kerültek a múzeum gyűjteményébe. Jöjjenek el, gyertek el, érdemes megnézni a Közlekedési Múzeum időszaki kiállítását. És ha már a demonstrációs eszközöket is kipróbáltuk, és beszéltem és említettem a villamos vontatást, akkor átsétálnánk a Kandó mozdonyhoz, amely szintén egy hungarikum, abból a szempontból, hogy egy magyar mérnök tervezte meg, és hozta meg az áttörést a magyar villamos vontatásban. Kandónak a neve nem csak a magyar vasútvillamosítás számára jelent sokat, hanem az olaszok számára is, hiszen ő volt az, aki a német AEG-nek a hívására vagy javaslatára, az ő munkásságának köszönhetően villamosították az Észak-Olaszországban megtalálható Valtellina vasútvonalat 1902-ben. A magyar villamos vasút kiépítése azonban, legalábbis a Kandó rendszerű villamos vasútnak a kiépítése azonban váratott magára. A vasútvillamosítási tervek már az első világháború végével megszülettek, Verebélyi László villamos és gépészmérnök segítségével 1918-tól papírra vetődtek, azonban mégis az első Kandó rendszerű villamosított vasútvonal csak 1931-ben került átadásra Budapest és Hegyeshalom közötti vonalon. Az, hogy nem csak a felső vezeték épüljön ki, és ezen járművek is közlekedjenek, ebben jelentős szerepet töltött be Kandó, mint konstruktőr, ebben is, hiszen ő építette meg többek között a tehervonati szolgálatra tervezett V60-as villanymozdonyt, illetve az 1.10-es vitrínben található V40-es személyvonati mozdonyt. Ebből a V60-as sorozatból ez az egyetlen egy, a 003-as példány maradt meg, még V40-esből az egyetlen a 029-es, amely jelenleg a Vasúttörténeti Parkban található, de az első pályaszámúnak a makettjével próbáltuk meg ezt is a kiállításban megjeleníteni. Ezeknek a mozdonyoknak sajnos nagyon-nagyon sok problémával küzdöttek, ezért úgy döntöttek, hogy egy új sorozat jelenjen meg, a V55-ös Bocó villanymozdony, amelyet végül is a V43-as szilik váltottak, amelyek mind a mai napig közlekednek a magyar vasútvonalakon. Legalábbis még jelenleg. És ugye, hogy ne csak arról beszéljünk, hogy mozdonyok vannak, hanem egy kicsit az északi járműjavítónak az embereiről, a munkásairól, az itt dolgozó emberekről is megemlékezzünk. Ezért ebben a sorokban az itt dolgozó embereknek az életét meghatározó részeket válogattunk össze, és többek között ez volt a Törekvés Művelődési Központ, illetve a Törekvés Sportegyesület. Ugye, ha már törekvés, és ahogy sokan ismerik, töri, akkor ugye azt is meg kell említenünk, hogy ez a kikapcsolódási forma nagyon fontos volt az itt dolgozó embereknek a számára,
hiszen nehéz fizikai munkát is végeztek az itt dolgozó hölgyek, és nyilván ahhoz, hogy egy nő munkát tudjon vállalni egy ilyen fizikai üzemben, ez az is nagyon fontos volt, hogy egyrészt biztos lakhatása legyen, az itt dolgozóknak a lakhatását többek között a Jancsi telep biztosította, amely itt az északi járműjavító mellett található meg. A Jancsi telepen lakók csak az északi járműjavítóban dolgozhattak, és csak azok, akik karambolszolgálatot vállaltak, ami azt jelentette, hogyha mondjuk volt egy baleset, egy vasúti baleset, akkor őket bármikor föl lehetett ébreszteni, és ők voltak azok, akik kvázi ezt a balesetet segítettek megoldani. Nagyon fontos megemlékezni a 242-es koporsó vagy szellemnek nevezett mozdonyról, amely az utolsó menetrend szerint közlekedő áramvonalas, szerteályos gőzmozdony volt, tehát emögött nem volt egy szerkocsi, mint amit láthattunk a 424-esnél, hanem itt a szerteályos kialakítás volt az, amely biztosította a mozdonynak a működését. Ugye ez egy sebességrekorder mozdony, amely Püspökladányi és Bihar-Keresztes között érte el a 167 km/órás sebességet. Ugye ma már nem ez a sebességrekord, de ma ezt a V63-as gigant őrzi a magyar pályákon jelenleg. És ha már szó volt arról, hogy vontató járművek, és megvizsgáltuk azokat a kerekeket, amiken gurulnak, akkor nézzük meg, hogy miben is utazhattak az emberek. És ehhez átsétálunk a harmadosztályú CMN kocsihoz, amely a századfordulón a legnagyobb darabszámban készült kocsi volt. Tipikusan fapados, majd láthatjuk magában a jármű belsejében is, hogy ez mit is jelentett. Ugye a harmadosztályú, tehát kialakításában és kényelmében is inkább a szegényebb néprétegek számára készült maga a jármű. Talán nem túlzok azt mondani, hogy a magyar járműgyártás egyik legikonikusabb járműve, de az biztos, hogy a látogatóink által az egyik legkedveltebb jármű az az Árpád motorvonat, amely 2 óra 58 perc alatt teljesítette a Budapest-Pécs távolságot. A világon először személyvonati menetrend szerint közlekedett, mint motorkocsi. Ebből összesen 7 darab készült. Ez az, amit itt látunk, ez a TAS nevet kapta eredetileg, mivel az Árpád, az első gyártmány az elpusztult, ezért kvázi szimbolikusan ezt is Árpádnak nevezzük, de valójában ő a 23-as pályaszámú TAS. Ez is egy nagyon sikeres utat bejáró Ganz termék volt, ha szabad így fogalmazni, amely többek között Egyiptomba is eljutott, és az érdekessége többek között az, mindamellett, hogy a magyar közlekedés viszonylatban milyen szerepet tölt be, hogy egy ilyen járműbe szerelték be a világ első légkondicionáló berendezését. De amúgy is maga az Árpád nem a legszegényebbeknek készült, ugye már ez az is bemutatja, hogy Bécsbe közlekedett, tehát egy több mint 30 főt befogadó utaslétszámmal
tudott közlekedni, és átlag 110 km/h sebességgel. Ha azt vesszük, hogy az 1930-as években készült, azért azt gondolom, hogy ez nem egy rossz sebesség. És hogyha fölmegyünk és megnézzük magát a szerelvénynek az elrendezését, láthatjuk a 30-as éveknek az utazási komfortját, ami leginkább ez az elitnek az utazási komfortja volt. Tehát az átlagember az leginkább az CMN-en vagy az ahhoz hasonló másod- vagy harmadosztályú kocsikban közlekedett, de azért itt látszik, hogy bársonyülések vannak, szebb kialakítású függönyök, tehát egy más élet vagy utazási formát mutat be a látogatóknak. És ha már szó volt magukról a vontató járművekről és a vontatottakról is, akkor nagyon fontos az, hogy egy-egy járműnek többféle dísze lehet, ha szabad így fogalmazni eléggé szabatosan, többek között a gyári táblák, amelyeket a gyártáskor megkapott, illetve a különféle politikai rendszerváltásoknak következtében pedig változtattak rajta. Az alábbiakban látható járműtáblák az egyes politikai korszakoknak a megjelenését és az egyes járműtípusoknak a különféle tábláinak a sajátosságait mutatja be, amelyet a küllős vasúti kerék választ ketté. Láthatjuk, hogy egyrészt föl van tüntetve a legtöbb járművön maga a járművet gyártó cég, vállalat. Ugye a legtöbb esetben ez vagy a Ganz, vagy a Mávag, vagy ugye 1959 után a Ganz Mávag. És ugye láthatjuk azt is, hogy más és más címerekkel ábrázolják a mozdonyokat, és más a megjelenésük is. Ha mondjuk vesszük az eléggí egyedi V55-ös címert, ugye ezek azt jelentik, hogy maga ez egy villamos mozdony, ezt az 55-öt a MÁV adta neki ezt a számot, és a 12. darabként készült el. És ugye maga a politikai rendszer, amit pedig a címer megmutat, illetve ugye még rajta van maga a vasúttársaság is, amely az adott járművet használja. És nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és remélem, hogy személyesen látogatóként is találkozhatunk majd itt az Északi Járműjavítóban. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!